Na, szóval ezek azok a létrák, amik fölvisznek a Concordia hüttébe. Itt mentünk föl a viharba, és itt jöttünk az előbb le. Nem kívánom senkinek még egyszer, hogy itt kelljen fölmenni viharba, de nem volt mit csinálni. Ott lent a távolban látszik egy magányos nagykő, ott töltöttük az egész éjszakát a szakadó esőben. Hát én biztos voltam benne, hogy meg fogok halni, a többiek ezt nem hitték el és életben tartottak. Most megpróbáljuk visszaszerezni a cuccainkat, amiket ott kellett hagynunk a viharban. Na majd onnan folytkál. Na szóval ez a kőomlásos végmorén, ahol éjszaka eltévedtünk, arra a hófalra tévedtünk még föl, és valamelyik nagykő mögött volt a csövi szállásunk, azt most megkeressük a cuccainkért. Na, hát szóval... Ott a gleccser, amint túljöttünk, mint hogy kellett volna a sötétben, nem találtuk meg a fölfelé vezető létrákat, ezért átjöttünk itt ezen a kőomláson, és elindultunk fölfelé még arra, mivel korom sötét volt és nem tudtunk tájékozódni. Mentünk itt még egy másfél órát, aztán rájöttünk, hogy esély nincs az egésznek, ezért kitaláltuk, hogy kénytelenek leszünk itt bivakolni. Akkor már több mint 5 óráig áztunk. Amúgy mondjak valami vicceset? A lépcsőnél indítottam el az órát, azóta 300 métert jöttünk. Tehát tényleg ennyire közel voltunk, és benne van a lépcsőzés, és azt is számolta. Igen. Ennyi volt a közlekedés. Az a vicc, hogy már most nem látom a hátizsákjainkat. És bazd meg, ez még mindig nem az a nagykő, ahol aludtunk. Hallod, ha csak ehhez a nagykőhöz jobban lejöttünk volna, de lehet, hogy több szelet fogott volna? Nem. Nem, mert onnan jött volna ugye. Hát annak is jég volt. Nem, az ott fent az a tűz. Tehát gyakorlatilag ez is egy gletszer asztal, nem? Mert alatta ott... Alatta a jég. Na, szóval klasszikus gletszerasztal kő. Hát alul látszik a jég. A kő alatt is jég van, azért nem tud kiolvadni, mert a kő árnyéka, és így megtartja. És így egy asztal kiemeli. Mögötte van több ilyen. Na, szóval ez volt a fantasztikus 4 csillagos, illetve sok csillagos szállásunk fejenként 20 frankért. Na menj oda! És én itt feküdtem, remegtem, 8 órán keresztül mondogattam a többieknek, hogy hogy fogok meghalni, majd Dávid megmutatja, hogy hogy csinálta. Nem én akartam meghalni, te akartam meghalni. Akkor beszéljünk a versenyről. Na. Jó, hogy a készült, először is felhoztuk ezt a szerencsét, ezt aki elhitte, hogy magashegyi túrára jön. Szóval jó volt. Igen, tehát most megtanultam, hogy mi a különbség a magashegyi kirándulás és a hegymászás között. Igen. Amúgy sikerült, nem? Amúgy egy gyönyörű helyen lennénk. Itt egy zoknit is találtam, srácok. Nem zokni, az ilyen ízemnek a külsejem.
ez. Ez egy zokni. Milyen szép kérdés, az én zokni. Semmit nem álltunk belőle. Na, és a... Nézd, amely megszárad. A vihar másodpercek alatt ilyen csapatokká tépte az életmentő fóliáinkat. Álljunk ide tényleg! Ez a csúcsfotó volt, ne basszatok meg! Ott a gyönyörű gletszere, onnan feljöttünk. Látjuk már behoz a szépen sorba, mint hogy egy élvező. Mint ha élveznénk az egészet. Fölkére másod a kutára. Az biztos, hogy egy... Egy nagyon hosszú éjszaka volt ez itt. A hálózsák között nézd meg, Zoli. Látjuk egy elési! Ahó, gyertek! Igen, ez van. Hol a zsák? Hát egész jó kis éjszakát töltöttünk itt, soha többet. Biztos volt, hogy meg fog dögleni, itt bent feküdtem. Onnan alulról sűvített a szél. Itt rinyáltál. Ne fogok állni! Valahogy innen. Ne fogok állni! Tudjátok magunkat a fújat! Tényleg, mi fog meg dögleni, basszak? Faszom! Itt fog mindjárt meghalni. És az igazság az, hogy a legjobban akkor pánikoltam be, amikor Dávid elindult kb. Éjjel 4-kor a korom sötétben, hogy ő keres hegyi mentőket.